9.tv. Otthon, város, Ferencváros. A Sepsiszentgyörgyi M Stúdió a Soroksári úti Bakelit Multi Art Centerben mutatta be Otello és Hőnszeretett Desdemónája című darabját. Március 2-án mutatták be a Pince Színházban Csizmadia Tibor rendezésében a Bányavirág című tragikomédiát. Március 24-én egész estés élőzenés ír step dance show helyszíne lesz a Ferencvárosi Művelődési Központ. Egy előadás arról, hogyan alakul át az égető szenvedély épp a maga egyszerre nevetséges és szörnyű ellentétévé, vakféltékenységé. Egy előadás bármelyikünkről krízis idején. Egy előadás, amelyben a nevetés kéz a kézben jár a szomorúsággal. Így jellemezte a rendező az Otello és Hőnszeretett Desdemónája című darabot, melyet februárban két alkalommal is bemutatott a Sepsiszentgyörgyi M Stúdió itt Ferencvárosban, a Bakelit Multi Art Centerben. A darabról és az M Stúdióról beszélgettünk Márton Imola dramaturggal. Egész Romániában ugye a mai napig ez az egyetlen, az M Stúdió az egyetlen hivatásos mozgásszínházi társulat, és hát érdekes módon a román szakma sokkal nyitottabb rá, mint a magyar, de hát a magyarok is kezdtek lassan megbarátkozni vele. Félnek még a mai napig ettől, mert ugye sokkal kevésbé érthető, mint az, ami egy olyan előadás, egy prózai előadás, amikor ott van a szöveg, követhető a cselekmény. A mozgásszínházi előadások teljesen másként próbál megközelíteni akár rendes dramatikus szövegeket is, mint a prózai színház. Nem a cselekményen van a lényeg, hanem inkább az a fontos, hogy az ember, tehát hogyha egy néző nyitottan beül egy előadásra, akkor hagyja, hogy hasson rá, meg nem tudom, tehát hogy esztétikai élmény hújt elsősorban azáltal, hogy gyönyörű szép mozgások vannak benne, szép zene van benne. De sikerült ezt a fajta korábbi nézői elvárást, attitűdöt már egy kicsit megváltoztatni, tehát hogy nyitottak kezdenek rá lenni a helyiek is? Hát lassanként igen. Egyébként nagyon érdekes, hogy egyszer csak kialakult egy ilyen visszatérő nézői réteg, akik így folyamatosan, sőt nem csak, hogy bemutatókra eljönnek, vagy egyszer megnéznek minden előadást, hanem akár többször is megnéznek egy előadást. Tehát vannak olyanok, akik így most már így kezdik érteni, és nyilván ez is egy olyan színházi nyelv, vagy olyan színházi forma, hogy az ember minél többet lát, minél több ilyen jellegű előadást, annál inkább rá tud hangolódni a nyelvére, és annál inkább meg tudja érteni, vagy tudja hagyni magát, hogy úgy menjen az előadással együtt. Hogyan tudnád egyébként definiálni konkrétan azt, hogy milyen az M stúdiós stílus, tehát mi az a műfaj, amit ti képviseltek, bár ugye erre már azért céloztál? Hát igazából az elsődleges célkitűzése nyilván az, hogy tehát hogy a mozgásszínházi formanyelvet, meg a fizikai színházi formanyelvet meghonosítsa Romániában. Hát azon túl, hogy vannak olyan előadások, amik... Tehát egy adott esetben például egy rendező kiválaszt egy témát, és arra ezt a témát próbálja mozgásban körüljárni. Ez az egyik vonal. A másik vonal pedig az, hogy klasszikus darabokat ugye mozgásszínházi nyelvben színpadra adaptálunk, és hát ez mindenképp egy más megközelítés, mert mondjuk például az Otellóban, ugye, amivel most a Bakelitben vendégszereplünk, valamennyi szöveg is benne maradt, tehát mit mondjak, körülbelül egy olyan 15-20%-a az eredeti Shakespeare darabnak, és igazából az a nagy kihívás, hogy az eredeti szöveg a mozgással hogyan fonódik össze, és hogyan ad a mozgás valami többet ahhoz hozzá, amit mondjuk csak a szöveg képes lenne megteremteni a színpadon. Szeretett Desdemónámért.
Gyakran jártok egyébként itt Magyarországon, vagy akár Európában, akár a világ különböző pontjaira hívnak, már titeket ugye azért viszonylag, azt mondjuk el fiatal társulatról van szó, 2005-ben jött létre az M-stúdió. Hát ahhoz képest szerintem eléggé sokat turnézunk, tehát például a Romeo és Júlia az volt egy olyan előadás, amit hát Lengyelországba, Svédországba elvittek, és hát Magyarországon azért eléggé gyakori vendégek vagyunk, tehát például a Kisvárdai Fesztiválon minden évben ott vagyunk, a Gyulai Shakespeare Fesztiválon is voltunk szintén a Romeo és Júliával. Meg hát ugye most a Bakelittel is nagyon reméljük, hogy ezután is még lesz alkalmunk itt játszani, meg hogy elindul egy ilyen kölcsönös ilyen együttműködés. Úgyhogy hát törekszünk, és nyilván ez egy mozgásszínházi társulat esetében nagyon-nagyon fontos az, hogy külföldön is megmutassa magát. Tehát gyakorlatilag ez Nyugat-Európában is ugye ez a szokás, hogy nagyon-nagyon sok olyan társulat van, akik mondjuk egy városban bemutatnak egy előadást, utána lejátszanak 3-4-et, és utána megviszik szerte szét a világban. És gyakorlatilag nekünk is ezt kéne lassacskán elérni. A Sepsi Szentgyörgyi M stúdió előadásával kezdődik ez az év itt a Bakelitben, de hát az év első részében, sőt a folytatásban is azért fontos lesz, és maradtok a határon túli társulatoknál. Így van, most jött hozzánk februárban az Aradi Kamara Színház, egy igazi mini évaddal nyitotta meg az évadot, hatalmas siker volt, mind a 4 darabjuk, és hát a jövőben is várjuk őket, viszont ők már voltak itt régebben nálunk is, és ami ugye nem határon túli, de itt laknak mellettünk, ők az L1 Dance, Ladnyánszky Mártával, ő fogja most bemutatni a Josa című darabját, a premier nem sokára lesz, és hát nagyon sok mindennel készülünk. Ez egy nagyon jó nyitány volt, nagyon sokan felfigyeltek ránk a határon túli előadásokkal, és úgy gondoljuk, hogy ez a figyelem, ez érdekes és jó, hogyha minél többen meglátják ezeket az előadásokat, úgyhogy szeretnénk, hogyha a jövőben is sokan jönnének hozzánk. És mi a koncepció idén, tehát elsősorban milyen típusú előadásokat szeretnétek? Úgy gondolom, hogy eléggé vegyes. A Bakelit nagyon kíváncsi mindenféle előadásokra, befogadó színházi pályázatot is minden évben meghirdetjük. Most egy kicsit több a kortárs tánc előadás, úgy gondoljuk, hogy erre kifejezett szakmai igény van. Nagyon sok kortárs táncos jön el hozzánk, és hoznak nagyon jó darabokat. Például a Párhuzamos Univerzumok csoport viszont egy opera ária est lesz, ami egyben még prózai est is, úgyhogy kifejezetten érdekesnek tűnik. Illetve hát jön hozzánk a Training Spot társulat, a Káva kulturális műhely pedig workshopokat tart, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy a kortárs tánc vonal mellett egy kicsit a workshopos tanítós vonalra is rámegyünk. Szeretnénk egy igazi kulturális műhelyként foglalkozni ezekkel a dolgokkal, és az előadások mellett az emberekkel így is kommunikálni. Még januárban egy különleges alkalmon vehettünk részt a Pince Színházban. A Bányavirág című darab első olvasó próbáján jártunk, ahol jelen volt a darab szerzője is, a Marosvásárhelyen élő Székely Csaba. Én nagyon kíváncsi voltam, hogy a nagyszüleim hogyan fogadják ezt a darabot, mert hogy részben az ő falujukból inspirálódtam. Ezt nem mondtam el nekik, hogy tulajdonképpen a ti utcátokban egy év alatt történt 4 öngyilkosság volt az, ami úgy erre az írásra késztetett, hanem egyszerűen kíváncsi voltam, hogy ezt hogy nézik, és hát tartottam attól is, hogy darab nyelvezet esetleg bántani fogja őket, mint idős embereket, akik nincsenek ehhez hozzászokva, de nagyon tetszett nekik, és akkor ez úgy örültem, hogy az autentikus ember is fogékony volt erre. Ez a hely megváltoztatja az embert, verekedés, alkohol, kóma, öngyilkosság egyfolytában. Valahová mindig menni kell, örökké hívnak. Ha nem járok el minden beteghez, látogatóba jönnek a rokonok és bicskákkal. Jönnek a rokonok a bicskákkal fenyegetőzni. Arra való a bicska, hogy használják. Azelőtt nem hittem egy korcsot sem. Most meg látod, minden nap megiszok egy-két pohárral. Annak az egy-két pohárnak inkább olyan egy-két üvegmérőte vagy, nem?
Ne próbálj engem itten alkoholistának beállítani. Ami ezt illeti, olyan nagy beállítás nem kell hozzá, beállítsd magad. Ez pedig már részlet az elkészült előadásból, melynek rendezője Csizmadia Tibor. Ez a hely megváltoztatja az embert. A verekedés, alkoholkóma, öngyilkosság egy földtávon. Örökké hívnak, mindig menni kell. És ha nem megyek el minden nap beteg látogatóba, akkor jönnek a rokonok, most bicskákkal fenyegetőznek. Arra való a bicska, hogy használják. Látod, én azelőtt nem ittem egy kortyot sem. Most meg minden nap megiszok egy-két pohárról. Annak az egy-két pohárnak inkább, hogy olyan egy-két üveg mérete van. Jaj, de te ne próbáljál meg engemet itt én alkoholistának beállítani. Ami azt illeti, olyan nagy beállítás nem kell hozzá, beállsz te magad. Ugye ez a darab nagyon vidám darab, legalábbis ami a szövegét illeti, a tartalmát illetően nem ennyire vidám, eléggé szomorú, hiszen egy munkanélküliekkel megrakott kis faluban játszódik, ahol egy fordulat kapcsán, egy öngyilkosság kapcsán egy kicsit megváltoznak az emberek. Tehát amíg ennek a történetét mi felfejtettük, erről szólt a próba, de azt gondolom, hogy az igazán jó daraboknak az az előnye, hogy nem vészel benne a humor sem, és ugyanakkor mégis a néző mély katarzist él át. Akkor épp ez a tragikomikusszá volt az, ami először megfogta önt a darabban? Igen, én eleve szeretem az ilyen darabokat, és az külön öröm volt, hogy egy fiatal erdélyi szerzőnek a darabját rendezhetem, aki nagyon pontosan látja ezt a világot, és az olvasópróbától kezdve, amikor többször találkoztunk, nagyon sokat mesélt erről a világról. Mennyire illik, vagy mennyire kell egyébként beleavatni a szerzőt, hogy mi történik a darabban, vagy ő neki erre mennyire volt igénye és ideje? Hát mivel egy fiatal emberről volt szó, aki Marosvásárhelyen él, ritkán tudott jönni, de nagyon egy húron pendültünk a társulattal is, a színészekkel, úgyhogy amikor itt volt, akkor örömmel konstatálta, hogy jó irányba megy az előadás. Kvázi végeredményt látta már? Ő. Egy héttel ezelőtt volt itt, akkor egy összpróbát látott, hát ott még nagyon sok minden darabokban volt, de elégedett volt alapvetően. Jöttem elmondani az újságot. Itt van a tévé. Miféle tévé? Magyar Bó. Mit akar a tévé? Már megint fel kell húznom a székelyharisnyát. Én azt nem tudom, miért megint fel kell húznod a székelyharisnyát. Oda kell adja Milonkának, varja. Enne bélhurutos földig így egész nap a hülye tápos tévé. Téged legalább nem állítottak oda énekelni. Azt éppen nem. De másfelől viszont elmagyarázták nekem tanulságképpen, hogy mennyire szép itt Erdélyben, hogy milyen szépen őrizzük mi itt a hagyományt. Hát őrizzük. Nem őrizzük? Őrizzük. Minden reggel fölkel, és kicsit őrzöm a hagyományokat. Ha bemegyek az öreghez, megsapkázom, egy kicsit őrzöm tovább a hagyományokat, amíg Ilonka haza nem jön. Aztán, ha meglátogat a doktor egy-két nyolc pohár véget, akkor odaadom neki, már őrizze ő is egy kicsit, és akkor őrzi ő is a hagyományokat, tölti magába rendes. Tavaly szeptemberben a Marosvásárhelyi Színház is bemutatta ezt a darabot, azt látta egyébként, tehát megnézte? Igen, én még Gyergyószent Miklóson láttam, de előtte olvastam már, és már előtte a Pince Színház a repertoáriára vette, úgyhogy a műsortervébe vette, és hát a gyergyói előadás is, ami nemrég a Nemzeti Színházban vendégjátékon volt, érdekes volt, izgalmas volt, mi egy picit más irányba megyünk, de hát ez teljesen természetes, hiszen mások a szereplők, és ebből fakadóan mások az arányok is. Mi az, amiben más? Tehát mi az, amiben más az arány, vagy mi volt ebben a darabban az ön számára fontos, hangsúlyos? Hát pont ez a tragikomikus felhang. Én azt gondolom, hogy itt Magyarországon ezek a dolgok, hogy mondjam, inkább a tragédia felől közelíthetőek, és annál több a nevetés, minél inkább erősödnek ezek a tragikus felhangok. Nem vagyok egyáltalán annyira balkezes, amennyire letetszik itt megfesteni engem. Rád, hogy semennyire sem vagyok balkezes.
Semennyire sem. Akkor emiatt törted össze múltkor a kompótomat? Amiatt törtem össze, mert megbotlottam. Hát a lábujjaid is balkézesek. Egyenként az összes. Milyen baja van a lábujjaid? Semmilyen bajom sincs velük. Nincs is olyan, hogy valakinek balkézes lábujjaid lenne. Csak a keze lehet valakinek balkézes. A Blackbird Tánciskola diákjai már lelkesen készülnek a március 24-i előadásra. Ezen a napon ugyanis különleges Szent Patrik napi showval várják az érdeklődőket a Ferencvárosi Művelődési Központba. A 90-es években, akkor középiskolás voltam, és hát akkor a Méz zenekar, akik ugye az első hazai ír-magyar, tehát egy ír-skót zenét játszó zenekar voltak, természetesen az ő koncertjeikre kezdtünk el járni először. Akkor kezdődött ez a szerelem, először a ír-skót zenével, aztán utána az ír-step tánccal, és hát itt tartunk most, ugye, hogy most ezt a ír-step tánc iskolát lehet látni a háttérben, ugye a fellépő csoportunkat. Március 24-én Szent Patrik napja alkalmából egy különleges előadással fogunk készülni a Ferencvárosi Művelődési Központban. Egy élőzenés step tánc showt fogunk előadni. Ezt ugye novemberben mutattuk be szintén a Ferencvárosi Művelődési Központban. Ez egyfajta ilyen tánctörténeti kis eszé, hogy így tudnám mondani, hogy így tudnám hívni. Az írtánc, írnéptánc, írsteptánc, írnépzenének egy bemutatása egy másfél órás élőzenés show műsorban. Ennek részleteit gyakorolják most éppen a táncosok a hátam mögött. Nevezett kopogós cipőnk, a heavy cipőnk. Az a lényeg, hogy két helyen lehet vele alapvetőleg hangot kiadni. Az egyik ez az úgynevezett tip rész, a lábfáj előső részénél, a másik meg a sarkánál. Ez alapvetőleg hát vagy fából készül, vagy egy üvegszálas fából. Bőr a talpa, hogy jó hajlékony legyen, meg az egész cipő tulajdonképpen maga is bőr. Az enyém ez egy olyan fajta cipő, ami direkt ki van itt domborítva a sarkánál, hogy könnyebb legyen így összeütve hangot kiadni belőle. Kopni nem kopik ez, vagy szokott kopni? Hát vannak olyan fajták, amiknek nem annyira jó minőségű így a tipjük, és akkor itt egy kicsit így látszik, hogy már vékonyabb, mint amilyen volt. De alapvetőleg nem szoktak ezek annyira kopni. És a technika az nagyon nehéz, hogy hogyan kell lépni benne úgy, hogy jól kopogjon? Hát sokáig kell tanulni, igen, tehát ez azért nehezebb verziója. Tehát meg lehet tanulni persze csak. De mióta tanulod? 7 éve. 7 éve táncolok. Készülünk, az március 17-e, ugye Szent Patrik Írország védőszentjének az ünnepe, amikor is a belvárosban lesz egy nagy felvonulás, és annak a záró rendezvényeként lesz majd az Akvárium Klubban egy ilyen nagyobb írtáncos zenés összejövetel.
És hogyha már a mézzenekar szóba került, például ők lesznek az egyik fellépőzenekar, illetve a mi tánccsoportjaink, a Blackbird Tánciskola és a Coincidence Kortárs Írtánc Társulat, illetve az Airi Zenekar fogja szolgáltatni a programot. A Szent Patrik nap ugye egy nagy ünnep Írországban. Mióta ünneplitek, és hogyan szoktátok ünnepelni, vagy miért ünneplitek itt Magyarországon is? A felvonulás az csak tavaly óta van, tehát idén lesz a második ilyen Szent Patrik napi parádé. Természetesen nagyobb rendezvények, fesztiválok voltak Magyarországon is. Ez a fesztivál ez azért egy különleges dolog, mert tényleg most lesz még csak a második, viszont mindenhol a világon így ünneplik Szent Patrik napját. Színpompás felvonulása, természetesen zöldbe van mindenki öltözve, tehát kötelező valamilyen zöld ruhadarabot, vagy lóherét magán viselni az embernek. Akik mondjuk komolyabban rákészülnek, azok az arcukat is kifestik, zöld jelmezeket, még Szent Patriknak is beöltöznek nagyon sokan ezeken az ünnepeken. A Szent Patrik egy Írország védőszentje, az 5. században az ő nevéhez fűződött Írország, leegyszerűsítve, hogy Írország megtérítése, keresztény hitre térítése. Például olyan legendák kapcsolódnak a nevéhez, mint a lóhere, amin keresztül a pogány törzsfőknek elmagyarázta a Szent Háromságot, a lóhere három levelén keresztül az Atya, Fiú, Szentlélek Háromságot. Ez egy 5. századi hagyomány, Szent Patrik természetesen élő történelmi személy volt, és mostanra nem feltétlenül Írországból, inkább Amerikából kiindulva lett egy ilyen nagy fesztivál az ő halálának az évfordulójából, március 17-e Szent Patrik napja, és gyakorlatilag ez Amerikából az ott élő ír közösségektől induló fesztiválként visszakanyarodott Írországba, de most már a világon azt hiszem, hogy a legtöbb helyen, tehát nem csak olyan helyeken, ahol írek élnek, vagy írek leszármazottai élnek, hanem mindenhol megünneplik ezt az ünnepet. Otthon, város, Ferencváros.